Az interneten manapság teljesen őrült fazonokba, vagy perverz alakokba is bele lehet futni. Bárki bármikor ráírhat, meghűíthetik. Ne adj Isten pedofilokba. Nagyon-nagyon közel állunk ahhoz, hogy bármikor letölti ezeket a öldöklős, lövöldözős szörnyeteg játékokat. Nyilván 18 pluszos tartalmú dolgokat, amiben mondjuk férfi-nő kapcsolatáról szóló történetek vannak. Egy felugró hirdetéssel gyakorlatilag olyan oldalra keveredhet, ami biztos, hogy megzavarná az ő lelki világát. Gyerekzár? A tévén tudom, hogy van ilyen. Kisebb gyerekeknél szerintem a szűrőprogramok jelentenek megoldást. Valamilyen formában korlátozni kell a hozzáférést. Hogy ezt pontosan hogy lehet megtenni, azt nem tudom. Tudom, hogy már volt terv, hogy majd ezeknek utána járok, de még nincs semmi. Számítógépen van, ott van szűrő, igen. Egy picit félek, hogy ez előbb-utóbb kijátszik engem ebbe, de figyelünk nagyon.